Kellemes napot kívánok mindenkinek! Ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol most már a 10. szintről folytatjuk New Liberty városának építését. A 10. szinttel lényegében minden zónázott épületet meg lehet építeni, beleértve a skyscraper-ös épületeket is, úgyhogy egy erős kezdéssel én ezt a Lighthouse Pointot ide le is raknám a part közelébe. Na most ezek a skyscraper-ös épületek nagyon-nagyon jól tudnak kinézni, nagyon látványosak, szépek és kidolgozottak, de hogyha most elindítom a játékot, akkor pillanatok alatt látszani fog, hogy már eszi is meg a közepes rezidentálokra vonatkozó keresletet, egészen egyszerűen azért, mert hatalmas épületekről van szó, és bizony a jövedelmi helyzetük sem a legjobb ezeknek az embereknek, úgyhogy valószínűleg, hogy le kell rakni még egy ilyen welfare office-t is, amit vagy ide az Uptownba fogok lerakni, mert ez elég nagy méretű, vagy azt mondom, hogy van ez a japán welfare office, és akkor ide mondjuk az Uptownnak a szélére is el fog férni. Különben ki kéne bontani az utakat, azt meg most nem szeretném. Aztán majd ezeket is be lehet persze számozni, mert most már lassan elkezd összeérni a felsőváros és az alsóváros. De szóval visszakanyarodva az előző gondolatmenetemre, ezeknél az épületeknél arra kell vigyázni, hogy nagyon gyorsan zabálják a keresletet, tehát csak fokozatosan, óvatosan érdemes őket lerakni, és ekkora épület köré általában már nem érdemes semmit sem építeni, ennek meg kell ágyazni, hogy megfelelően érvényesülni tudjon, hiszen ezek a felhőkarcolók, legyen szó irodákról, vagy akár high density commercialokról, így fognak tudni a legjobban érvényesülni, hogyha körülötte vagy zöld felületet, vagy akár valamilyen kövezetet hagyunk. És természetesen a későbbiekben majd lehet újabb felhőkarcolókat építeni, de most egyelőre még óvatosan, lassan, fokozatosan kell ezekkel építkezni, mert máskülönben komoly problémáink lesznek a kereslettel. Ami nekem hiányzik egyébként a propok közül, azok a lámpák, de valószínűleg, hogyha van Find It modod, és én úgy tudom, hogy talán a CS2-ben is van a Find It modnak megfelelő mod, akkor ezeket már meg fogod tudni építeni. Én azt gyanítom egyébként, hogy az egyik következő frissítéssel már lámpákat is fogunk kapni, mert ez nagyon kézenfekvő lenne, hogy ezek is megjelenjenek a játékban. És ide akkor jöhetnek a nagyobb méretű irodaházak, rögtön, mivel megvan rá a kereslet, akkor kezdenék egy szép nagyméretű irodával, ami rögtön 2 is lett. És az irodáknál én úgy szoktam gondolkodni, hogy tulajdonképpen ezek az irodák nemzetköziek, tehát lényegében mindenfajta nagyméretű irodát le lehet rakni, nincsen olyan sok egyébként a Region Packs-ekből, mert van a kínai, meg az észak-kelet-amerikai típusú, tehát a New York-i típusú, de nyugodtan mehet akár a kínai típusú iroda is, sőt, jelen esetben még azt hittem, hogy ez jobban el is fog itt férni, de nem, akkor egyelőre marad az észak-amerikai típusú. Igen, mert itt van némi szintkülönbség, és ezért nem fog ez beépülni, de ezzel semmi baj nincsen, ki lehet ezt szépen díszíteni. Egyetlen egy kivétel van a nagyméretű irodáknál, ezek a francia típusú irodák, amik kicsit kilógnak a sorból, annak ellenére, hogy a francia irodáknál nagy sűrűséget mond a játék, ezek inkább a kicsi, illetve a közepes irodákat fogják idézni méretükben, színvilágukban pedig teljesen elütnek az egyéb irodáktól, inkább sorházas jelleget fognak ölteni, tehát az javasolt, hogy ezeket vagy egy francia negyedbe helyezzük be, vagy akár a sorházak mellé is jól tudnak kinézni.
illetve természetesen érdemes óvatosan bánni az iroda építéssel is, különösen a nagyméretű irodák építésével, de ide ezek szinte kínálták magukat, mint ahogyan egyébként egy nagyméretű high density residentál is kínálja magát, rögtön 2 is fog ide épülni, csak reménykedni tudok benne, hogy majd azonos méretűek lesznek ezek. Valamint természetesen majd foglalkozni kell itt a Városháza előtti térnek a rendezésével is. Én itt az előző részben túlságosan nagy placot hagytam, úgyhogy ezt most meg fogjuk változtatni, ide is bátran kerülhetnek majd felhőkarcolók, így a Városháza meg tud bújni ezek között, a magas házak között, és úgyis jól fog kinézni. Tehát ez a rész majd itt mind beépíthető, illetve természetesen majd ide fog jönni a komp állomás, valamint egy idő után majd a buszt is szeretném idáig levezetni. Az jól tud kinézni, mondjuk a méretezés szempontjából, hogy ide jönnek a magasabb épületek, ide pedig kicsi sorházakkal, vagy akár Urban Promenades-es épületekkel beépítkezek. Az Urban Promenades-es épületek számomra mindig inkább a luxus kategóriás épületeket képviselik a kidolgozottságuk miatt is, úgyhogy az a terv, hogy itt majd fokozatosan beépítkezünk, nagyméretű rezidentálokkal, illetve nagyméretű irodákkal. Lehetséges, hogy jöhet egy-két nagyméretű commercial is, a problémám az, hogy jelen pillanatban nekem ez a high density commercial sem épül be, nem tudom, hogy mi lehet most a játékkal, nagyon ráférne már egy frissítés, mert egyre több az olyan zónázott épület, ami egyszerűen nem hajlandó megjelenni. A következő lépés pedig, mivel nagymértékű kereslet mutatkozik a kertes házakra, ezért alakítsunk egy kertes házas övezetet is. Ezt már az új részen, ami hogyha a Manhattan térképet nézzük, akkor a New Jersey résznek felel meg. Ehhez építenünk kell egy hidat, hozzátéve, hogyha ez egy valós Manhattan térkép lenne, akkor híd csak az északi részen található, ez az, amit New Yorkban a George Washington Bridge-nek neveznek, viszont itt arra gondoltam, hogy mivel ez egy New York inspirált a térkép, ezért nem feltétlenül muszáj nekünk New Yorkot teljes egészében lekövetni, tehát valamelyik utcát meghosszabbítva csinálni fogok ide egy hidat. De mi ezzel a probléma? Az, hogy ezek a Bridges and Ports-os hidak nagyon szépek, de eléggé korlátozottan használhatóak, illetve eléggé trükkösen használhatóak. Ha például itt megpróbálnám ezt megépíteni, akkor rögtön jelezné azt, hogy túlságosan kicsi a fesztávolság, de ez nem azt jelenti, hogy Narrow Seaway esetében nem lehet ilyet építeni, csak egy picikét ügyesebben kell ezt megcsinálni, méghozzá úgy, hogy elegendő legyen a fesztávolság, és elegendő legyen a magasság. Amikor kísérleteztem ezzel a híddal, már jó megszívtam, úgyhogy remélhetőleg most már sikerül normálisan megépíteni. Több utat meg lehetne hosszabbítani, de talán ahol a legkevesebb sérelem fogja érni a várost, illetve a meglevő épületeket, az talán itt a West 4th Street, úgyhogy itt fogok ezzel próbálkozni. Ezt a nyomozó irodát, ezt át tudjuk tenni, mondjuk ide, és akkor most szépen uriasan megemelkedünk, és eléggé magasra kell nekünk megemelkedni, mert eléggé nehéz lesz áthidalni ezt a magasságot. Azt tanácsolom egyébként, amikor így építkeztek, először a hidat építsétek meg, tehát például mondjuk itt ez pont engedni fogja, van amikor még egy kicsit kell vele dolgozni,
de az is látszik, hogy ez igen magas, tehát akkor megpróbálom azt, hogy esetleg, hogyha ez így már működik, tényleg kell vele egy picit próbálkozni, akkor lehetne esetleg alacsonyabban. Itt ez a jelzés, ez azt jelzi, hogy túlságosan alacsony, nem fog alatta elférni a tengerjáró hajó, és még ez is alacsony, tehát akkor még tovább kell emelni. Most már megvan a kezdőpont, ez így jó lesz. Ha egyel csökkentem, még akkor is jó lesz, és akkor most lehet megépíteni. Ez még így is elég magas, mindjárt meglátjuk, hogy hogyan tudjuk ezt bekötni. Ha nagyon nem megy, akkor hamarabb kell megemelkednie az útnak, vagy akár csavarosan lehet megpróbálni levezetni. Azt mondtam, hogy nem szeretnék jelentős rombolásba kezdeni, de sajnos nem fogjuk megúszni, mert annyira magasan van ez a híd, és annyira magasra kell fölemelkedni, és így sikerült megoldani. Ide be tudunk építeni majd egy magas házat, hogy változatosabban nézzen ki a helyszín, és akkor itt pedig ezt vissza lehet építeni, és akkor így megvagyunk ezzel a híddal. A játék egyébként azt veszem észre, hogy inkább a nyitható hidakat erőlteti, lévén, hogy ez a Bridges and Portsnak a nagy vívmánya, hogy ilyen nyitható, illetve emelhető hidak vannak, hozzátéve, hogy ezek nem annyira gyakoriak a világban, mint amennyire a függő hidak, de ezt akkor már engedjük el. Most ugye itt az a probléma, hogy keletkezett egy ekkora nagy rész, és innét azért eléggé macerás lenne ezt levezetni. Alapvetően egyébként ezt meg lehet csinálni úgy, hogy szegélyezünk. Ezt a szegélyezést, ezt itt is meg lehet alkotni, ahova elfér. Viszont itt arra gondoltam, hogy akkor inkább emeljük föl az egész terepet, és akkor sokkal természetesebben fog simulni ehhez az új részhez. Ehhez azt fogom csinálni, hogy akkor menjen ez szál egyenesen, és megpróbálom addig fölemelni a terepet, szépen óvatosan, hogy ennek a Belmont Streetnek a magasságában legyen. Mondjuk ez így már elég jó. Fogom a level terrain-t, és innentől kezdve már akkor ki is tudom ezt bővíteni. Itt igazából ez a kis rész maradhat, majd el fognak férni alatta az autók. Most már följebb lehet venni a rádiuszt, és egyre bátrabban megcsinálni az egész új városrészt, hogy magasabban legyen, mint a félsziget. Közben itt a hajó gyönyörűen el is tudott menni a híd alatt, ezért ajánlom, hogy mindig előbb a hidat érdemes megépíteni, mert akkor látszik, hogy hogyan tud a hajó elközlekedni alatta. Ha a Narrow Seaway-nél szélesebb tengeri utakat nem igazán szeretik áthidalni, talán még a nyitható hidak sem, de mint ahogyan láttuk, a függő híd nehezen hidalja át a Narrow Seaway-t is. De azért nem megoldhatatlan, csak próbálkozni kell vele egy kicsit, és nem szabad föladni. Ide rögtön jöhet be egy alsó út, akár itt teljesen a tengerparton is, mert hogy itt majd lesz egy hajóállomás, itt még ezt arrébb lehet majd tenni egy picit, vagy szükség szerint akár még leharapni ebből az új városrészből, és akkor akik hajóval érkeznek, majd itt fognak tudni fölmenni. Közben azt megnézem, akár egyébként itt is föl tudnának menni, tehát lehet, hogy akkor csinálunk egy ilyen jó meredek utat ide is. Ezzel akkor megvagyunk, és akkor kezdjük el kialakítani az új városrészt, illetve sajátítsunk ki újabb területeket.
Annak ellenére, hogy a lakosságunk csökken, a pénzünk az nagyon jól bepörgött, és összesen csak a zajszennyezettséggel elégedetlenek. Itt ezt azért sajátítom ki, mert a vasútnak majd ide szeretnék egy hidat, hogy valódi körjárat legyen, illetve el tudja kerülni a félszigetet, és akkor ide jöhet majd az új városrésznek a vasútállomása. Itt most akkor ezt már meg tudjuk csinálni, nagyon egyszerűen, még feljebb lehet venni a rádiuszt. Lehetne persze ilyen ráncosan is hagyni, de ha saktáblaszerűen szeretnénk építkezni, akkor ez jobb megoldás. Korábbiakban, Port Shadow városomban pedig azt is mutattam már nektek, hogy hogyan lehet akkor építkezni, hogyha nehezebb terep van, sőt, a City Skylines 2 nyári sorozatában mutattam olyat is, amikor 9%-os volt a beépíthetőség, és azt is meg lehet oldani egyébként. Próbáljuk meg úgy húzni, hogy párhuzamos legyen, mondjuk így, mert ide egy kertvárosi részt szeretnék tenni. Mivel ez lesz a kertvárosi résznek a fő útja, ezért ezt már is rögtön Avenue-vá teszem, és így egyenesen tud menni majd a leendő vasútállomáshoz. A leendő vasútállomás az itt lesz, hogy megelőzzük a szintbeli kereszteződést. Ez most jutott eszembe, itt ezt át is lehet hidalni. Illetve szerintem én még kiterjeszteném ezt a részt. Talán azért nem ennyire, ez már túlzás. Legyen ez is egyenes, de már kicsit alacsonyabban menjen. Ha ezt egy picit lejjebb tesszük, akkor ide is be lehet építkezni egy újabb típusú híddal. Így most már engedni fogja. Még hogyha nem is tökéletes, de már nem annyira borzalmas. Igen, itt egy lehelletnyit még ezzel lehet módosítani, és akkor már szépen, simán, természetesen fog lejönni ez az út. És a vasútállomás majd valahova ide kerülhet, illetve itt megfogjuk és lesorjázzuk ezt a részt. Így is van. Megvan tehát az új városrésznek a fő utcája, és akkor kezdődhet a rezidentáloknak a beépítése, hiszen azt mondtam, hogy ez egy kertvárosi kerület lesz. Ha kertvárosi kerületről beszélünk, akkor célszerű ezt ugye úgy megoldani, hogy egyrésztről tiszteletben tartjuk a terepet, vagyis ez azt jelenti, hogy a kontúrvonalak mentén építkezünk, másrésztről pedig tartunk egy távolságot a főúthoz képest, tulajdonképpen ez is főútnak mondható, azért, hogy minél kevesebb legyen a zajszennyezés, és mivel kicsi kertes házakról van szó, ezért szerintem bátran építkezhetünk kisebb utakkal. A Northeast American csomagban nincsenek kicsi házak, de mivel ez egy amerikai város, ezért az angol száz házak nagyon is passzolnak hozzá, úgyhogy én most ezt a UK csomagot választottam. Már csak a vízellátást kell megoldani, és akkor ezek majd szépen fokozatosan be fognak épülni, illetve itt már rögtön meg is van a kapcsolat. Tudnak az autók átjönni, itt még ezt meg lehet csinálni, hogy szebben, természetesebben nézzen ki. Ezek elkezdenek itt beépülni, és aztán majd ahogyan a kereslet engedi, úgy lehet építeni a továbbiakat. Itt akár, hogyha ez már így épült be, akkor faragjunk ebből egy olyan előnyt, hogy ide akár már majd parkok is kerülhetnek. Közben hosszabbítom még ezt az utat.
még ezt a 3 területet is mind ki lehet sajátítani, és akkor nézzük, hogy miből tudunk főzni, milyen hidat lehet ide beépíteni. Az alapot azt igen, de az nem a legszebb, de például ez így mehet. Na most ez itt elég hülyén néz ki, tehát akkor itt ezt egy kicsit visszább kell venni, mondjuk így. És így már mindjárt elfogadhatóbb a dolog. Tovább is lehet építkezni, a kontúrvonalak mentén abszolút jót tesz ennek a résznek, hogyha nem teljesen saktáblaszerűen épül fel. És egy bizonyos fajta távolságot érdemes azért tartani a híd fő és a kereszteződés között, nem csak forgalomszervezési szempontból, hanem így jobban is néz ki, és így le is tudunk érni a part részre. Ez már elég meredek, de azért ezt is meg lehet oldani. Ha ez így nem tetszik, mert túlságosan közel van, akkor célszerűbb inkább ide beépíteni az összekötő utat, és így már is jobban néz ki. Kertvárosi részt azt többféleképpen lehet dekorálni. Általában itt a zöld felületek azok, amelyek jól néznek ki. A különböző fák és bokrok is tökéletesen megállják a helyüket, de most azért, hogy mutassam, hogy mennyiféle kertvárosi dekoráció van, be lehet építeni akár ilyen kis medencét, akár játszóteret, szerszámos kamrát, és így tovább. Illetve különösen a UK csomagnak elég sokfajta, jól kinéző dekorációja van, például mondjuk akár ilyen toldalék szobát is lehet használni, garden room, valamint persze vannak kerítések és ilyen hedgek is, de sajnos ezeket most még csak úgy lehet lerakni, hogyha manuálisan egymás mellett építkezel be vele, arra pedig kinek van ideje, hogy azt mind egyesével lerakosgassa. A UK csomag egyébként a legnagyobb a City Skylines-os Region Packs-ek közül, méretét tekintve mindenképpen, de valószínűleg az épületek sokfélesége miatt is egy közel 7 gigás csomagról van szó. Szóval rendesen eszi a tárhelyet. De cserébe nagyon sok propot, illetve épületet kapunk, még akár ilyen kukákat is lehet vele építeni. Pár ilyen hedget azért lerakok, de nem akarom túlzásba vinni a dolgot, mert különben még reggelig itt ülünk. Közben meg úgy tűnik, hogy időközönként kevés a víz, ideje lenne már egy nagyméretű vízpumpát építeni. Ezzel nagyjából az összes development pointukat föl is használjuk. Na most ezt valahova oda kéne megépíteni, ahol nem szennyezett a folyó, mert különben abból csúnya betegségek lesznek. Itt mondjuk ez jól fog kinézni. És hogyha ilyen meredek lejtő van, ezt már mutattam, akkor ezeket ki lehet szépen egyengetni a mólós utakkal, és már is sokkal természetesebben néz ki. Építkezzünk tovább, illetve nevezzük el ezt a nagyvárosrészt. New Jersey után szabadon, akkor ez New Gurney lesz. Itt ez az egész nagy rész, illetve ide fogom majd megépíteni a vasútállomást is. Egyelőre minimális igény mutatkozik még csak a kereskedelmi egységekre. Mondjuk az amerikai városszerkezetről azt kell tudni, hogy nagyon sok helyen olyan a város, hogy 20 kilométeres körzeten belül nincsen lehetőség még
egy cigarettára sem, vagy hogy kenyeret vegyen magának az ember, egészen egyszerűen azért, mert az amerikai városok többsége az nagyon autócentrikus. Ezért is van egyébként a rácsszerkezetű kialakítás, ez az autók miatt történt többek között. Ide akkor még be lehet építkezni, akár másfajta UK típusú házakkal. Ezeket nyugodtan lehet tömegesen lerakni, majd úgyis beépülnek, nem lesznek zavaróak. Lehet persze akár még szabályosabban is építkezni, és amit gondoltam, hogy lerakok, aztán remélhetőleg, hogy meg is fog tudni ez élni, ez a farmeroknak a piaca, mert ehhez a vidékies környezethez ez remekül fog illeszkedni. Szeretném megfordítani, és akkor ez lesz New Guernsey központi épülete, a farmer piac. E köré lehet meg majd beépíteni a házakat, hogy kereslet is legyen rá. Egy ekkora épület pedig szinte kínálja magát, hogy parkolókat építsünk köré. 2 ilyen jó hosszút le is rakok, illetve még további parkolók építése is lehetséges. És egy minimális dekoráció is el fog ide menni, illetve ide is jöhetnek még a fák. Nagyon szépen kidolgozottak ezek a UK épületek is, és itt egészen jól be is épült minden, csak itt kell 1-2 fával kiegyengetni, és úgy látom, hogy változatlanul nagy igény van a rezidentálokra, úgyhogy mehetnek a UK rezidentálok, de most már ide húzom be a teraszos házakat, ide pedig a simákat. Több fajta van, ugye van ez a sima kertesház, illetve van az ikerház, valamint a teraszos ikerház, mert tulajdonképpen ez is ikerháznak néz ki. És akkor a következő pont, itt New Guernsey úthálózatának a kialakítása lehet. Itt is igyekszem a rácsszerkezetet megtartani, de próbálom úgy rábocsájtani erre a kialakított, szélen található útra, hogy ez merőleges legyen, mert így szerintem természetesebb hatást kelt, és akkor a későbbiekben majd még úgyis eldöntjük, hogy mit fogunk ezzel kezdeni. Ide mindenképpen majd mehetnek a kertesházak, hosszú tömött sorokban, ide a főút mentén pedig már majd inkább az üzletek. És próbálom úgy meghúzni az utakat, hogy minél több rész lehessen a későbbiekben majd zónázni, minél kevesebbet kelljen nekem majd kitölteni. Ide még persze mehet egy köztes út. Jelentősen megnövekedett egyébként a lakosságunk ahhoz képest, ahogyan ezt a szintet elkezdtük, mert 15 000-nél kezdtük, most már 18 000, és ez egyre gyorsabban fog növekedni. Szerencsére a City Skylines 2-ben már nincsenek akkora halálozási hullámok, mint a CS1-ben. Ennek én mindenképpen örülök, mert az ilyen mértékű halálozási hullám az kvázi kiszámíthatatlanná tette a CS1-et, még akkor is, hogyha lehetett kezelni valahogy. Ide nem is tennék be akkor összekötő utat, mert el fog ez férni, így is. Most a rezidentálokra a keresletet teljesen megettük, viszont úgy látom, hogy a gyárakra lenne igény, 6,8%-os a munkanélküliség, tehát akkor a rezidentálokat már visszafognám, illetve itt sem tudnak annyira nagyon jól megélni, ez nem túl pozitív dolog, bár 84 000-es a profitunk, tehát ez nem akkora nagy probléma, viszont akkor ide New Guernsey lakosságának beépítenék egy sportruházat,
közúti gyárat, és akkor ezt tulajdonképpen ide is be lehet építeni némi tereprendezés után, mert ez csak zajszennyezéssel jár, az sem túlságosan magas. Így, akkor innentől kezdve tudnak átjönni ide dolgozni, ez kocsival is megközelíthető, és eléggé nagy parkoló is van az autóknak. Ide még megteremteném a biciklis közlekedésnek a lehetőségét, ide pedig be lehet építeni egy parkot, kedvezzünk egy kicsit a kutyásoknak is, bár az, hogy Cat Café nincsen a játékban, azért irgum-burgum, és akkor New Gurneyben 500-an laknak összesen, kisebb mértékű csökkenés tapasztalható a lakosságnál, ráadásul egy jól le is égett a West Coast Street és a West 4th Streetnek a kereszteződésében valami 27%-os a tűzveszélyesség, akkor ez azt jelenti, hogy itt lenne az ideje egy nagyobb tűzoltó állomás építésének. Erre még pont van development pointunk, és ez 2 millába fog fájni, hogyha a rendes észak-amerikai tűzoltóságot akarom megépíteni, de 2500 XP-t kapunk vele. És ez még bővíthető helikopter leszállópályával. Terjesszük ki a New Gurney részt, és utána pedig már azon is el lehet gondolkodni, hogy buszjárat jöjjön az új városrészbe. Ide simán már be lehet építeni sorházakat is. Ez az, amit célszerű úgy megépíteni, hogy először megépítem ezt a részt, megvárom, míg beépül, és utána a másik oldalát. Mert hogyha egybeépítem be, akkor ilyen hosszú sorházak lesznek, amik kevésbé néznek ki jól. Ez itt lehet, hogy be sem fog épülni, nem csinálunk belőle problémát, hanem majd kitöltjük valami mással. Például egy ilyen hosszúkás parkkal. Mi a helyzet az általános iskolával? Úgy tűnik, hogy kellene nekik általános iskola, különösen a New Gurney lakosoknak, mondjuk ide le tudunk tenni egy általános iskolát, és rögtön meg lehet építeni a toldalék épületeket is, mert ez szükséges lesz. Vannak annyian, akik a sulira várnak. És ugyanígy szerintem egy posta is el fog ide férni. Ha 4x4-es postát keresünk, akkor ez a kis holland posta teljesen jó lesz itt. És már egészen jól kezd kialakulni ez a rész is, kisebb fenntartásokkal. Igen, hogyha ilyen nagyon egymás mögé építed az épületeket, akkor előfordulhat, hogy egy idő után nem fogják egymást szeretni, mint például itt is most eltűnt egy, de nem baj, ezt még meg lehet oldani így, hogy ezt itt kiterjesztjük, illetve ennek is ki lehet itt terjeszteni a területét. Egy ide vagy egy oda az nem számít. Az szokott idegesítő lenni, amikor teljes sorok tűnnek el, na ezt viszont nagyon utálom. Ez majd még szerintem egy ideig gondolkozik, hogy mit csináljon, pedig ez itt jól néz neki egymás háta mögött, de hát maradjunk annyiban, hogy nem tökéletes a játék sem. Messze nem az, de majd mindjárt újra épül. Ez pedig itt szépen meg is telt. És most már így a farmerok piaca is nyereséges, ráközelítek, mert a supply chains-nek szerintem ez az egyik legszínesebb és legjobban sikerült épülete. Építsük meg akkor a vasútállomást, hogy legyen közvetlen kapcsolat a belvárossal, és ide ki lehet alakítani majd egy intermodális csomópontot buszállomással. Akkor az első dolog, hogy megépítjük az utat, utána pedig több minden közül lehet választani, olyat kéne, ami nem túlságosan nagy, de mégis jól néz ki, a francia Region Pack-kel,
bejövő vasútállomás, szerintem teljesen jól fog ide mutatni, és ide mögé lehet akkor berakni a buszállomást. Itt van például ez a buszállomás, ez se lenne rossz, de ezt akkor inkább fordítsuk meg, hogy ne nagyon váljunk bele a terepbe. Így mondjuk elfér, de nem a legszebb, mert nem egyenes. Tehát akkor inkább maradnék a még kisebb buszállomásnál. Itt pedig ez le tud jönni, ez az út. Meg itt is meg lehet építeni a kapcsolatot, és akkor ide jöhet ez a pici buszállomás. Ez egyelőre ilyen senki földje rész lesz, de a későbbiekben majd ezt szépen be lehet építeni, hogyha akarjuk. Ez egyelőre ilyen senki földje rész lesz, de a későbbiekben ezt majd be lehet építeni, hiszen zónázható ez a rész. Indítsunk egy New Gurney buszjáratot, közben látom, hogy itt már a forgalom az kezd elég veszedelmes lenni. A New Gurney buszjáratot én innét indítanám a City Hall Bus Station-től, és valahogy úgy kéne ezt elképzelni, hogy feltárja ezt az irodás részt, itt a partmenti részeket, és itt fog majd ráfordulni a hídra. Építsük is meg akkor a megállókat, itt szerintem majd nagy forgalomra lehet számítani, ide majd még jöhetnek irodák, amint lesz rájuk kereslet, pedig elvileg egyébként kéne, hogy legyen kereslet, mert mindegyik zöldbe van, de gyakorlatilag még sincsen. Viszont amit meg lehet építeni, hogyha majd lesz hely, ez a Westmont Tower, itt fog megállni, még a híd alatt, és ide is jöhet egy közbenső megálló, és itt már megy fölfelé. A buszsávot azt talán érdemes lenne behúzni az egész hídon, bár igazából ennek olyan nagy jelentősége nincsen, hiszen csak 2x1-es az útpálya. Tehát így a buszsávon is fognak közlekedni. Ahol inkább lesz jelentősége, az itt ez a rész. Illetve a buszsávot arra is lehet használni, hogy magadnak jelölt, hogy merre szeretnéd vezetni a busznak a vonalát, és akkor így nem fogsz elkeveredni, amikor meghúzod az útvonalat. Ebből a szempontból viszont hasznos lehet a 2x1 sávos részeken is. Ugye akkor ennek úgy kéne mennie, hogy így ez tovább megy. Itt lehet, hogy majd lesz egy második járat, lehet, hogy nem, ez majd még ki fog derülni. Itt úgy is lesznek majd újabb házak, már mutatkozik is rájuk kereslet, és akkor egészen idáig fog lemenni, majd itt körjáratként jöhet vissza. Akár ez így is működhet. Hogyha azt akarjuk, hogy minél nagyobb részt tárjon föl, akkor célszerű, hogyha erre fog visszajönni. És akkor ide már be is lehet építkezni a UK házakkal. De ezek nagyon picik, akkor nem a UK házakkal fogunk ide már beépítkezni, hanem jöhetnek nem az EU, hanem a sima amerikai házak. Igen, ez így jobban fog kinézni, és akkor tulajdonképpen fizikailag is elkülönül, hogy ez lesz a városnak a UK, angol száz része, ez pedig az amerikai része. Amúgy sem árt, hogyha jelölünk ki amerikai épületeket, mert hát a Signature Buildinghez azért nagyon keményen meg kell dolgozni. Jelöljük ki akkor a busznak az új útvonalát. Ez lesz az 5-ös busz, hiszen a Fifth Avenue megy, és akkor a New Gurney Connect, mert hogy összeköti New Gurney-t a downtownnal. Törlesszük akkor az adósságunkat, építsük be.
a hiányzó megállókat, aztán majd úgy is kiderül, hogy mennyire fogják szeretni ezt a körjáratot. Ugye azért idáig fog menni, mert itt akkor viszont létrehozok egy olyan vasútvonalat, amely közvetlenül a Liberty Centralig fog közlekedni. Akkor nézzük ennek a vasútvonalnak a létrehozatalát, illetve a megépítését. Ehhez ugye az kell, hogy itt van ez a fővonal, és ezt kéne összekötni a New Gurney-be menő vonallal, illetve a New Gurney-n áthaladó vonallal. Megint itt megemelkedünk, és megint megnézzük, hogy milyen hidat tudunk beépíteni. Ez az emelhető híd, ez nagyon jól működik. Egyébként ezt simán is meg lehet építeni, tehát amikor nem emelhető híd, úgyis jól tud kinézni, sőt, akár a magas vezetésű szakaszt is lehet így tolni. Ez egy ilyen kis hack a játékhoz, kis változatosságot ad a vasútvonal építésénél. Így meg van építve a kétirányú kapcsolat, és ez már akkor csak itt kell, hogy megépítsük. Többféleképpen lehet ezt megépíteni, akár így is tudna bekanyarodni, de most azt választom, hogy egy ilyen duplavágányos megoldás, és akkor így tud majd a fővonalra rákanyarodni. És akkor elindulhat a következő vasútvonal, amely akár lehet egy direkt járat is, meglátjuk, hogy így hányan fogják használni. Illetve, hogy hogyan fog működni ez, hogy a busz ide ráhordja az utasokat. Ide akkor be tudunk építkezni. Egyelőre itt még eléggé sárga a terület, tehát üzleteket még nem építenék ide, de ide a hegyoldalba akkor megpróbálnék pár UKS épületet beépíteni, ezeket a jó kis 4x4-eseket, majd ezek folyamatosan úgyis be fognak épülni. Csekk a munkanélküliség 6,5%, az még elmegy, de 5%-on túlmenően már azért szeretem óvatosabban építeni ezeket a házakat, mert nagyon el tud szállni adott esetben, és természetesen New Gurney-be is kerülhetnek irodák. Mi a helyzet az egészségüggyel? 52-en betegek és 530 a kapacitásunk. Egy temetőt viszont megérdemelne New Gurney lakossága. Mondjuk ez mehet viszonylag ide a központba, majd aztán ezt úgy is lehet még kibővíteni. Teremtsük akkor még meg a komp kapcsolatot is. Ehhez először is kell egy dipót építeni a kompnak, ami jó kérdés, hogy hol fog elférni, de talán itt ezen a hosszú szigeten igen, vagy még egy kicsit távolabb, még így is ezt arrébb kell tolni, megpróbáljuk, most azzal, hogy kikapcsolom a snappinget, és akkor így elvileg lehet finom hangolást végezni, igen, és pont ide fér, már csak az útról kell gondoskodni. Lehet egyébként ilyen szegélyezett utakkal is hidat építeni, de ez nem a hagyományos értelemben vett híd, hanem tulajdonképpen gátként funkcionál akkor. Sikerült megteremteni a kapcsolatot, közben kiderült, hogy kevés a busz, de szerencsére könnyedén bővíthető, illetve akkor már jöhetnek az elektromos buszok is, ha már lúd legyen kövér. És akkor most kéne megépíteni a komp állomást, illetve a komp megállót. Kettő fajta van. Van olyan, ami csak egy ilyen kis diszkrétebb megálló féleség, illetve van olyan, ami nagyobb volumenű, illetve van egy terminál is. Ugye itt a nehézséget az adja, hogy megfelelő távolságra kell elhelyezni a hajónak, illetve a kompnak az útvonalát, úgyhogy itt még egy kicsit fazonírozunk rajta, hogy ez okés legyen.
És akkor most tudjuk megépíteni. Ide már elég lesz csak a Narrow Boatway, hiszen ide nem kell, hogy tengerjáró hajók menjenek. Ide tudunk betenni még egy ferry stoppot, és tulajdonképpen így fogjuk akkor ezt elindítani, lehető legegyszerűbben, csak még ide be kell nekem valahogy építkezni. Ha más nem úgy, hogy egy picit lesorjázzuk, és akkor így már jó lesz. Ugye a kompnál az a jó, hogyha úgy tud közlekedni, hogy érinti az egyik partot, meg a másik partot is, így lesz igazából értelme, tehát akkor ide is be lehet tenni egy megállót. Ide csak ez az egyszerűbb fog elférni, ami viszont jó ebben a Narrow Boatway-ben, hogy ez elvileg itt is el tudna férni alatta, és pici ügyeskedéssel ez menni is fog. Majd a későbbiekben még itt is megállhat, itt akár egy újabb gyárnegyedet is ki lehet alakítani, főként, hogy errefele fúj a szél, és akkor lehet, hogy már most azt fogjuk csinálni, hogy megáll itt is a komp, hogy azok, akik itt dolgoznak, azok el tudják ezt érni. Csalok egy kicsit. Mehet is akkor a komp útvonalának a megrajzolása. Nagy valószínűséggel majd, de ez még nagyon hosszú táv, egy idő után valahol itt ki lehet alakítani egy rendes terminált is. De egyelőre még lássuk azt, hogy hogyan fog ez szuperálni. 4 megállóval oda, és 4 megállóval vissza, akkor el is indítjuk az első kompjáratunkat. És természetesen ilyenkor már egy kicsit olyan, mint hogyha gombhoz varnánk a kabátot, tehát ide akkor majd épülhetnek az újabb rezidentálok, akár mivel ez már a tengerparti rész, jöhetnek a tengerparti stílusú házak is ide a kompállomás mentére, illetve tulajdonképpen csak mutatóba egy low density business. Mert úgy tűnik, hogy a farmerok piaca szinte az egész New Guernsey-t kiszolgálja. El is indult már az első komp, aztán majd meglátjuk, mennyien fogják használni. Itt már várnak ketten, ide még szerintem simán be lehet építkezni. Ezek a gyárnegyedek sokkal realisztikusabban néznek ki, mint hogyha egy nagy tömbben lennének, tehát hogyha ilyen pontszerűen sikerül megépíteni, azt szerintem sokkal jobban néz ki. Egy probléma van velük, nagyon meg kell nézni, hogy hova építed őket, mert a füst miatt externáliát, vagyis negatív hatást jelentenek. Ha nagyon bepörög az üzlet, akkor ide majd még egy kis vasútállomást lehet rakni. Megnézem, van-e itt valamilyen természeti erőforrás, azzal ugyanis lehet színesíteni a gyárnegyedet, illetve megnézem azt is, hogy van-e még olyan, amit nem építettünk meg a supply chains-ből, de nagyon sokat még azért nem lehet megépíteni, mert még nem termelünk olajat, fasat, és így tovább. Itt található alapvetően semmi, de az nem azt jelenti, hogy nem tudunk ide semmit építeni. Követ az bárhol lehet bányászni, úgyhogy ide jöhet is a kőbánya. Egészen biztos szerintem, hogy kellene majd még egy buszjárat, ami akár egész New Guernsey-t feltárja, még azon is gondolkozok, bár az már elég merész lenne, hogy ide egy hidat, de azt nem tudnánk megvalósítani, pontosan a tengeri út miatt, tehát ide csak alagutat lehetne betenni. A UK házak egészen szépen beépültek, és most már ezt a New Guernsey buszjáratot is egyre többen használják. Erre a részre mondtam, hogy akkor be lehet építeni egy nagyobb méretű parkot, akár most már a sportpálya is teljesen jó lehet. Még egy-két fát ide beültetek,
És akkor ez a rész tulajdonképpen itt készen is van. Sikerült kioldani a betonkeverőt, azt rögtön meg is építhetjük. Ezzel viszont azért kéne vigyázni, és jaj, most jutott eszembe, hogy csináltam egy hülyeséget, mert ha itt van a gyárnegyed, és itt van a vízpumpa, az előbb-utóbb szennyezett vizet fog eredményezni, úgyhogy akkor ezt rakjuk át már valahova oda, ahol tuti, hogy nem szennyezett a víz. Mondjuk akár ide. Itt ezt nyugodtan így is át lehet vezetni, mert ennek csak annyi a jelentősége, hogy az áramot továbbítja, illetve hogy a szemetet el tudják vinni. Később, ha nagyobb lesz a forgalom, felüljárót még mindig lehet beépíteni. Na akkor most már meg tudjuk építeni ezt a beton üzemet. Akkor ide fogom megépíteni, és akkor indítunk egy olyan New Gurney buszjáratot, ami azt jelenti, hogy akkor itt ezt a körjárat jelleget, ezt meg lehet szüntetni, mert akkor innentől kezdve innét indítunk egy buszjáratot, ami eljön ide, itt ezt föltárja, és aztán egészen idáig ki fog menni. Sőt, akár még idáig is kimehet, mert itt is dolgozik 42 emberke. Ez a körjárat itt megszűnik, logikusabb lesz ezáltal az egész, és akkor most jöhet az új buszjárat, ez már majd a New Gurney-nek a szélét fogja föltárni, megépítem először a megállókat, mert a későbbiekben majd úgyis szükség lesz rá, és akkor itt szépen be tudunk menni ennek a lakóparknak a szívébe. Itt megyünk tovább, itt meg fog állni a sportruházatgyárnál, itt a hajóállomásnál, ez egy fontos kapcsolat, ennél a betonkeverőüzemnél, és akkor itt lesz a vége. Majd azt azért érdemes figyelni, hogy itt valóban használni is fogják-e, de a későbbiekben majd ez bővíthető természetesen, vagy akár vissza is lehet vágni. És itt vagyunk már a végén, jöhetünk visszafele, sportruházatgyár és a lakópark. Ez lesz akkor a New Gurney Locale, és akkor ez legyen a 15-ös. Mert hogy 15. Avenue-nk már nincsen. Még igazából valahova egy buszgarást is le lehet rakni, ahol ez elfér, mondjuk ide, itt ez teljesen jól el fog férni. Itt még sajnos több épület megélhetési nehézségekkel küzd, annak ellenére, hogy egyébként meg lenne a kereslet. Sikerült még egy signature buildinget kioldani, ide el is fog férni. Úgy tűnik egyébként csinos profitot hoznak ezek szerencsére, és itt még lehet tovább bővíteni a gyárnegyedet is. Ezzel pedig sikeresen elértük a 11. szintet. Hát azt hiszem, hogy ez egy igen tartalmas részre sikeredett, elég sok mindent sikerült megépíteni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással a csatornára ezt jelezzétek. A jövő héten, hétfőn találkozunk immár a 11. szinten, építjük tovább New Liberty városát, de addig is figyeljétek az Andrews City Life-ot, mert újabb, izgalmas és érdekes tartalmak és streamek jönnek a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok világából. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!